Sziasztok! Itt videózni fogok. Ja. És itt van velem ez a gyerek. Azzal fogunk videózni, mert ez itt, ez a nyomorék. Meglopott mindent. 215-ös tört, na mindegy. Csak mindegy, ez nem jó lesz, hanem csak egy ilyen köszönésre akartam hívni. Kezdjük is. 130-ra akarok ebbe a bitikbe följönni. Ez kurva lassú a fejlődés. Na mindegy. Na mindegy, hát ez... Hát ez nagyon lassan megy a fejlődés. Ez az orbitális lassú. Lesz meg meddig a dövöltös, hogyha megnyitna, ha megnyitna, újra működne majd. Ja. Tolunk. Leveszem a vértet. Jó, ez egy plusz 5-ös, mint egy ilyen nyomorik szar. Nyomorik az a geci meglopott a picsába, azért van csak egy 90-es karton, sem nyomtam, mert még arra se volt még pénzem. És verik geci. Itt úgy találhatjátok meg, hogy nincs 1-4-5, vagy AVP Ninja. Ennyi. What the fuck you? Az konkrét geci. Még vér nélkül is bírom. Még vér nélkül is bírom. Van egy 132-es nincsám. Csak most semmit nem tudok csinálni, mert forgalom kéne, csak arra sincs semmi tudszom, hogy megcsináljam mindent. Most le vagyok blokkolva, most sészni tudok, azt úgy valahogy visszahozni neked, mert nem akarok nulláról kezdeni mindent.
Egyszer hármasan még voltam. Csak ennyi telt be, hát ez egy fós. Mindegy, majd videón kívül meglépem a 130-at. Ez így nem jó. Ez nagyon nem. Ugyan sírok. Úgy most már tényleg, most megint feláll az, hogy lehet jelentkezni vidéközkeltnél, majd kint lesz a leírásban. Már bazsak fölmentem, lelopott minden vagy meg. Még vágás kétszer, megint rájött. Újra itt vagyok. Köszönöm a rigget látom. Már így megülöttem a 130-at, és volt 100 000 TP-gyűrűm, hogy lehet állni, de azt is ellopta. Farmoltam ilyen nappal, azért nem volt ilyen 5 napig videó, mert már full, ez is plusz 9-es, minden, magma plusz 9, minden plusz 9, mert már összeformoltam mindent, az ellopott az. Nem tudom, hogy tudtam megtervezni a marikket látom. Csak a jóisten segít rajtam. Akkor szeretnéd elfidézni velem, akkor meg elfogadok egy kicsit cuccot, nem ilyen sokorok értékén, mint ilyen fejlesztési tárgyak, meg ilyeneket elfogadnék. Nem vagyok kutya, mert semmi, most lecsorjak mindenkit, de jó jönne, és akkor folytatódik az a végjáték, mert szerintem nem szerzett cuccot, mert akkor szedves befejeződik. Azzal lehet, hogy ezt a készítőzásban is. Talán biztos. Írjatok meg, még írjatok Metin 2 szervereket. Ja. De én is bocsánat, hogy 5 napig nem volt videó, de én az őrületekért fejlődni is alig lehet. Jó, itt pont nem is lehet, mert alig van mob, de értitek? Neki másik. Aki végsőt hangot. Jó, és nem olvassátok el mindegy. Ez a nyomorék beszélátok. Mindegy. Szerintem ezt a mapot leütöm, hogy még változhatik. Sziasztok. Még a pókicám sincs meg. Mindegy, sziasztok.